De most megfordultunk és megyünk át még egyszer. Úgyhogy egy másik szögből is készítek egy felvételt. Igen, nénike kvázi népviseletben. Hát az a templom biztos, hogy akkor is itt állt, amikor még itt éltek a nagypapáik. Az fix. Látszik, hogy egy öreg templom. Ott van a temető fent. Lassíts egy pici. Megpróbálok rá közelíteni, hát remélem majd a gépen fog látszódni. Ott van fent a temető. Titokban? Megpróbálod venni? Jó napot kívánok! Elnézést! A temetőbe hol tudunk felmenni? Hol? A temetőbe! Itt ezen az úton rögtön föl? Ezen az úton, és az első út jobbra. Jó, tehát akkor nem itt, hanem egy kicsivel tovább. Nagyon szépen köszönöm. És a templom? Köszönöm, viszontlátásra. Ezt hagyjuk. Mi tovább? Vissza kell fordulni, és nem itt fölmenni, hanem a következőn talán.
Ja? Van hely. Tessék? Fú. Hát azonban nem tele vagyunk. Mindjárt csinál. Ki el akarnak venni? Dédszüleim idevalósiak, és most vagyok itt először. Csinálunk helyet, jó? Jöjjön kell odáig, hogy mutassam meg pontosan róla. Tessék beülni előre, és én meg bemászom ide hátra. Na, relax. Egyenesen? És ki el akarnak venni? A dédszüleim meg a nagypapám innen származik. Ki az? Hogy hívják? László volt a családnév. És csak szeretném megnézni és fényképeket csinálni, az édesanyámnak megmutatni. Igen. Na, itt mindjárt jobbra, aztán ott megkapják, ha van csinálva valami, hogy... Nem tudom, nem hiszem. Itt most? Itt most jó. És ön merre megy? Merre? Ki az? És önt hova vigyük? Tessék? Merre tetszik menni? Vagy... Én jövök vissza, nincs probléma, hogy is kell sétálni. Egy fél órát minden nap. És aztán én... Na itt jobbra ne. Nem tudom, hogy be lehet menni, van. Jobbra. Oda föl? Hojjaj, azt nem fog menni. Na. Mit megállunk? Fölsétálunk. Nem hiszem, nem tudom, kell menni.